A nagy mítoszok. Perszeusz, a halálos pillantás. Volt egyszer egy csodálatos város, Argos, ahol élt egy gazdag és hatalmas király, kinek megvolt mindene, amit ember csak kívánhat. Hatalom, dicsőség, megbecsülés. Semmi sem hiányzott neki. Semmi. Kivéve egy gyermek, egy fiú. Akrisziosz király elhatározta, hogy elmegy Delfoi templomába, ahol Pythia megmondja a jövőt. Talán elfelejtette, hogy az embernek óvatosnak kell lennie, ha a jövőt akarja tudni. Mit kell tennem, hogy fiam szülessen? Kérdezte a király. Ahogy az szokása volt, az orákulum most sem adott egyenes választ a kérdésre. Lányod születik majd, mondta Pythia. És e leány életet ad majd egy fiúnak. Ez megoldja a kérdést. Az unoka ül majd Argosz trónjára. Akrisziosz megkönnyebbülten indult volna haza, amikor Pythia hirtelen így szólt. És ez a fiú megöl majd téged, amint felnőtt korba lép. A királyt feldúlta a jóslat. Néhány hónappal később felesége, a királyné, leányt hozott a világra. A gyermeket Danaénak nevezték el, a dinasztia alapító Danaosz és 50 lánya a Danaidák tiszteletére. Zeus a Tartaroszba vetette a Danaidákat büntetésül azért, mert megölték férjeiket. Ott aztán az alvilág forró kigőzölgésében a Danaidák arra kárhoztattak, hogy az idők végezetéig vizet töltsenek egy lyukas üstbe. Akrisziosz király megölhette volna Danaét a saját kezével, de akkor az istenek haragja irtózatos lett volna, így hát nem tett semmit. Danaé cseperedik. 15 éves korában már ő a legcsinosabb lány a királyságban. Természetesen mindegyikük szeretné elnyerni a leány kezét. Akrisziost kísérti a jóslat emléke, és házasságról hallani sem akar. Egészen odáig megy, hogy rendszeresen imádkozik azért természetes halált halljon. Egy nap a király cselekvésre szánja el magát. Elrendeli, hogy építsenek egy tornyot, egy hatalmas tornyot. A tornyot börtönné alakítatja ki, falait és mennyezetét bronzból készíteti. Amint a torony elkészül, a király elhívja Danaét és a dajkáját, hogy kövessék őt a toronyba. Egyik nő sem sejti, micsoda szörnyű sors vár rájuk. Mindketten bemennek, és a súlyos ajtó rájuk zárul. Danaé rémült sikolyát már senki sem hallja. Akrisziosz föllélegzik, úgy gondolja, megoldotta a problémát. De téved. Vannak dolgok, amelyeket az emberek nem láthatnak, de semmi sem kerüli el az istenek figyelmét. Különösen nem Zeus figyelmét. Az istenek királya már hosszú ideje tisztában van vele, hogy Danaé micsoda szépség.
szerelmes a lányba. Zeus mindig szerelmes. Elmosolyodik, amikor látja Danaét bronzbörtönébe zárva. Eljött a megfelelő pillanat, hogy meghódítsa. Jól lehet, ehhez Zeusnak alakot kell váltania, hiszen tudja, hogy a halandók nem láthatják meg az istenek valódi formáját, mert akkor halállal lakolnak. Bika, hattyú, sas, kígyó. Zeustól nem idegen az átalakulás. Úgy dönt, hogy ez alkalommal nem más lesz, mint eső. Aranyként csillogó eső, amely beszivárog a torony illesztékein és a falakon, és gyengéd ölelésként hull Danaé szunnyadó testére. A fiatal lány azonnal fölébred. Az egész szoba ragyog. Aranycseppek hullanak a mennyezetről. Elhinni sem meri. Lehetséges, hogy... Eltelik 9 hónap. Egy fiú jön a világra. Danaé Perseusnak nevezi el. Apja haragjától tartva Danaé rejti a gyermeket, amennyire csak tudja. De a sírását lehetetlen elrejteni. Akrisiosz kíváncsisága fölébred, és a toronyhoz megy. Nincs semmi kétség, ez egy gyerek sírása. Akrisiosz kinyittatja az ajtót. És valóban nem tévedett. Tényleg itt van egy gyermek. Perseusz rámosolyog. Tesz néhány tétova lépést, majd elesik nagyapja lábai előtt. Danaé megrémül és sietve magyarázni kezdi, hogy ő teljesen ártatlan. Zeus, aki aranyeső képében eljött hozzá, ő a gyerek apja. Zeus! Akrisiosz ebből egy szót sem hiszel. Neki támad a dajkának. Bizonyosan ő engedett be egy férfit ebbe a börtönbe. Őrült haragjában a király lefejezteti a szerencsétlen asszonyt, és az őröket is, akiknek figyelniük kellett volna a rabokra. De ez egyáltalán nem oldja meg a problémát. Mit tegyen Danaéval és a fiúval? Akrisiosz úgy dönt, a legjobb lesz, ha az istenek kezébe helyezi a sorsukat. Oldják meg a helyzetet ők. A király hívat egy ácsot, a legjobbat a királyságban, és arra kéri, készítsen egy hatalmas faládát. Amikor a láda elkészül, Akrisiosz abba zárja Danaét és Perseuszt, majd elrendeli, hogy bocsássák vízre. Ez alkalommal tehát a börtönt nem 4 fal jelenti, hanem a végtelen tenger. A láda tovasodródik, dobálják a hullámok. A törékeny tákolmánynak már 1000-szer el kellett volna süllyednie. De Zeus vigyáz a fiára. A láda végül egy kis sziget sziklás partjához jut. Szerifosz szigete ez. Egy halász meglátja a ládát. És nem is akármilyen halász ő. A neve Dictys, és királyi vér csörgedezik az ereiben. Dictys partra húzza a ládát, és fölfedezi Danaét és Perseuszt. A fiatal nő szépsége egészen megbabonázza, és úgy dönt, hogy befogadja az anyát és gyermekét. Ők lesznek a családja. Telnek az évek.
Perseus erős és bátor Daliává serdül. Egy reggelen a sziget királya, Polydektész, a hírhedt zsarnok összetalálkozik Danaéval az úton. Azonnal beleszeret. Mindent elemésztő szenvedély ébred benne a nő iránt. A megszállottjává válik. De nagyon is jól látja, hogy egyrészt az érzelmei viszonzatlanok, másrészt, ha megpróbálná erőszakkal magáévá tenni Danaét, Perseus ízekre szedné őt. Tehát kell egy terv, hogy anyát és fiát elválassza egymástól. Egy lakoma! Polydektész lakomát rendez. És még az oka is megvan rá. Házasságra lép egy idegen országbeli hercegnővel, akinek neve Hippodámia. Mindenkinek elújságolja a hírt, és utasításba adja a fiatal nemes embereknek, hogy barátságuk jeléül díszes ajándékot hozzanak jövendő feleségének. A legjobb, ha egy lovat hoznak, sőt, rögtön egy egész ménest, hiszen a hercegnő él halalovaglásért. És te? A király megvető mosolyjal néz Perseusra. Te, akinek egy rendes öltözéke sincs, te mit hozol majd nekem? Ne merj a lakomára üres kézzel jönni. Perseusnak elevenébe vágott a király gúnyolódása, de azt felelte, bármit elhoz, amit a király kíván. Bármit? Tökéletes. Akkor a gorgó fejét kérem. A gorgó feje. Nincs élő ember a világegyetemben, aki ezt el tudná hozni. Perseus meghátrál. Nem. Vállalja a feladatot. Rémült suttogás fut végig a hatalmas tróntermen. Perseus megőrült. Nem tudja, micsoda szörnyűséges teremtményről van szó. A gorgó! Valójában nem csak egy, de három gorgó van. Vér. Steino, Euryale és Medusa. Az első kettő halhatatlan, csak a harmadikat, Medusát lehet legyőzni. Hajdanában a gorgók legendás szépségű fiatal lányok voltak. Athéné istennő változtatta őket szörnyeteggé, mert merészeltek neki ellent mondani. A gorgók szörnyűséges lények. Vállukon aranyszárny pihen. Hajukban kígyók tekeregnek. És egyetlen pillantásukkal ölni tudnak. Aki csak a szemükbe merészel nézni, azon nyomban kővé válik. Polydektész el van ragadtatva. A nagyra törő kis Perseus belesétált a csapdába. De Polydektész nem tudott a fiatalember származásáról. Ő Zeus fia. Mi több, számos istenség csodálja őt. Különösen Hermész és Athéné. És most Athéné meglátja a lehetőséget. Perseus segítségével végleg bosszút állhat a gorgókon. Perseus egyenesen halad előre az úton. Elképzelése sincs róla, hol rejtőzhet Medusa. Azt sem tudja, hogyan győzhetné le. És ebben a percben megjelenik előtte Hermész. Hermész, az istenek hírnöke, Zeus fia. Egy ezüst pajzsot ad Perseusnak. A pajzs Athéné ajándéka. Ezen kívül kölcsön adja Perseusnak a saját szárnyas saruját. Továbbá Perseus kap még egy különleges zsákot, olyat, amilyenbe a vadászok teszik az elejtett vadat. Az utolsó ajándék pedig egy árpé, egy acélsarló, amely bármilyen anyagot képes elmetszeni. Hermész azt tanácsolja Perseusnak, hogy repüljön el egy barlangba, ahol három boszorkány él. Ezeket a boszorkányokat úgy hívják a gráiák. A gráiák a gorgók testvérei.
és nem kevésbé szörnyűségesek. Egyedül ők tudják, Medusa hol rejtőzik. De senki sem merészkedett még be az undorító barlangjukba. Rémisztő rájuk nézni is. Úgy tartják, hogy már öregen születtek. Arcuk nem egyéb, mint ráncok és gyűrődések összessége, sárgás bőrük olyan gyűrött, mint egy régi pergamenlap. A legelképesztőbb dolog pedig, hogy hármójuknak csak egy szeme van, amelyet felváltva használnak. Ugyanezt teszik egyetlen fogukkal, amelyet arra használnak, hogy fölfalják látogatóikat. Hermész nyugat felé mutat. Jól lehet, a gorgók a tengeren túl, a világ határán is túl, az éjszaka kapujában élnek, a gráiákra ez nem igaz. Ők ebben a világban élnek. Perseuszt a szárnyas saru vezeti, így szeli át a kék égboltot, és hamarosan megérkezik a barlang bejáratához, a három nővér búvó helyére. Zeus fiának most nagyon óvatosnak kell lennie. Mert amikor az egyik testvér odaadja a szemét a másiknak, és a másik átveszi, akkor van egy pillanat, egy apró rés, amelyben Perseusnak villámsebesen kell cselekednie. Perseus kivár. És abban a másodpercben, ahogy az egyik testvér nyújtja a másiknak a szemet, ő megragadja azt, és hirtelen megkaparintja a fogat is. A gráiák haragra gyúlnak. Egyszerűen vakok és fogatlanok lettek. Így tehetetlenek. Könyörögnek Perseusnak, bármit készek megadni, csak adja vissza nekik a szemet és a fogat. Perseus azt parancsolja, mondják meg neki, hol élnek a gorgók, és hogyan juthat oda. A nővérek készségesen engedelmeskednek. Így hát Danaé és Zeus fia végre afelé, a szeles sziget felé repül, ahol a szörnyetegek laknak. Körös körül kőszobrok tanúskodnak arról, hogy sok szerencsétlenül járt harcos próbálta már legyőzni a gorgókat. Arcukon még mindig látszik a rettenet. És íme, itt vannak a gorgók, éppen alszanak. A kérdés az, hogyan tudja Perseus úgy levágni a Medusa fejét, hogy közben egyszer sem néz a szemébe? A feladat lehetetlennek tűnik. Athéné súgja meg neki a megoldást. Perseus fogja az ezüst pajzsot, amelyet az istennő ajándékozott neki, és állítva leszúrja a földbe. Úgy használja, mint egy tükröt, pontosabban, mint egy visszapillantó tükröt. Amikor Medusa rettentő szemei, amelyek úgy csillognak, mint holdkövek, Perseus felé fordulnak, a fiatalember a pajzsot úgy fordítja, hogy tekintete a szörnyével ne találkozzon. Medusa mindjárt eléri Perseust. Egy lélegzetvételnyire van tőle. Perseus meglendíti a sarlóját, és levágja a szörny fejét. Iszonyatos sikoly közepette Medusa összeesik. Perseus berakja a fejét a bűvös zsákba, és kisiet a barlangból. Repül haza Polüdektész szigete felé, amikor hirtelen észreveszi, hogy egy fiatal lány oda van láncolva egy sziklához. Androméda az, Kassziópeia királyné leánya. Áldozatként ajánlották föl egy tengeri szörnynek, aki kétségbeesésben tartja az országot, amióta Kassziópeia volt oly vakmerő, és azt állította, hogy ő szebb bármelyik tengeri nimfánál. A szörnyet Poseidon küldte, és egy jós szerint úgy lehet megbékíteni, ha Kassziópeia fölajánlja neki tulajdon lányát, az ártatlan Andromédát. A
A szerencsétlen lány sír és jajgat. Jaj veszékelése Perseushoz is elér. A fiatalember meghallja és meglátja őt. És azonnal el is varázsolja Androméda szépsége. Most már szó sem lehet róla, hogy sorsára hagyja. Perseus felkeresi Kassziópeia királynét, és megígéri neki, hogy megmenti a lányát, ha utána elveheti feleségül. Kassziópeia elfogadja az ajánlatot. Perseus rögvest visszatér arra a helyre, ahol Andromédát a hullámok verte sziklához láncolták. Nincs vesztegetni való idő. A szörny már a hullámokat szeli, hogy eljusson a boldogtalan Andromédához. Most is minden rendkívül gyorsan történik. Perseus még emlékszik, mit tanácsolt Athéné. Ezért úgy helyezkedik, hogy a nap és a tenger közé álljon. Így módon árnyéka a vízre vetül, éppen a szörnyeteg látóterébe. Amikor a szörny meglátja az előtte mozgó árnyékot, úgy gondolja, hogy az az ő prédája. Az árnyalak felé rohan. És abban a pillanatban Perseus lecsap rá az égből, és megöli. Androméda megmenekült. Perseus fogja a zsákját, amelyben Medusa feje van, és most már Androméda társaságában Seriphos szigetére indul. Amint megérkezik, megtudja, hogy az álnok Polydectesnek soha nem is állt szándékában mást feleségül venni, csak is Danaét. Kihasználta Perseus távollétét, és erőszakkal próbálta meg rávenni Danaét a házasságra. Szerencsére az asszony menedéket talált Héra istennő templomában. Perseus Dictys gondjaira bízza Andromédát, és egyedül indul Polydectes király udvarába. Bejárja a folyosókat, majd eljut a terembe, ahol a király és udvari emberei hatalmas ünnepséget tartanak éppen. Csönd borul a teremre, amikor Perseus megjelenik. Polydectes döbbenten bámul rá. Perseus odasétál a királyhoz, és egyetlen szó nélkül végigméri. Majd kinyitja a zsákját, és kiveszi Medusa fejét. Lassú mozdulattal fölemeli, vigyázva, hogy ne nézzen a szemébe. Egy pillanat műve az egész, és Polydectes és az összes vendége kőszoborrá válik. Perseus visszateszi a fejet a zsákba, és kisétál. Egy megdermet világot hagy maga után. De a történetnek itt még nincs vége, hiszen ott van még a nagyapa, Akrisziosz király. Perseus már régen elfogadta, hogy a nagyapja azért viselkedett vele kegyetlenül, azaz zárta egy ládába és dobta a hullámok közé, mert féltette a saját életét. Félt, hogy az unokája megöli. Ezt nem róhatja föl neki. Ellenkezőleg. Találkozni akar a nagyapjával, meg akar neki bocsátani. Perseus tehát Argos felé indul. Sajnos azonban későn érkezik. Akrisziosznak már a fülébe jutott, hogy micsoda hőstetteket vitt véghez az unokája, és azt is tudja, hogy a fiú éppen a királyságba tart. Így hát a király igyekszik elbújni. De azt nem mi döntjük el, mikor jön el az utolsó óránk. Néhány nappal Argoszba érkezése után sportjátékokat rendeznek Perseus tiszteletére. A diszkoszvetés következik. Hatalmas tömeg gyűlik össze, és az emberek között ott rejtőzik egy ősszakállú aggastyán. Perseus elhajítja a diszkoszt. És pontosan abban a pillanatban,
Egy heves szélroham megváltoztatja a diszkosz röppájáját. A korong hasítja a levegőt, és fejen találja az öregembert, aki azonnal meghal. Akrisziosz volt az, Argosz királya, Perseusz nagyapja. Ismét kiderült, hiába száll szembe valaki a jóslattal, mindig az teljesül be, amit Pűtia mond. Narrátor Széles Tamás, a magyar változat munkatársai: Ambrus Zsuzsa, Barabás Klára, Soltész Márton, Sós Imréné, Trázer Mária. A magyar változat az MTVA megbízásából a Mahír stúdióban készült. Produkciós vezető Fodor Eszter.